Megérkeztünk Keneb városába tegnap este még. Zion felé megyünk egyébként, az Zion Nemzeti Park felé, és ez egy ilyen zsák része a falunak, ahol most vagyunk, vagy városnak. Ez elvileg a közpark, ez egy ilyen center park. És itt ezt Park Fortnite-on találtuk ezt a helyet, ezt a spotot éjszakára. Itt úgy van, hogy a park melletti parkolókban nem szabad aludni, oda kis van rakva. Viszont a park mellett van egy könyvtár, és a könyvtárnak a parkolójában, meg az uszodának a parkolójában már lehet, oda nincs kirakva semmi. És az applikációban és a Park Fortnite-ban is így volt írva, hogy ott érdemes aludni. Tegnap egyébként följebb mentünk, egy picit megkerültük itt a parkot, és akkor ott találkoztunk egy idősebb házaspárral. Ők egy ilyen F350-es Fordra épített pick-up lakófelépítménnyel utaznak most jelenleg. Nem tudjuk, hogy meddig, vagy arról nem volt szó, de az a lényeg, hogy az öregnek elvileg van egy kempingje, és ők abban élnek, és akkor most így utazgatnak, jönnek-mennek, jártak amúgy Európába is. Jó fejek voltak, volt egy 16 éves kis tacskójuk, aki velük utazik, az nagyon jó pofa volt. Úgyhogy ennyi, vettünk a Walmartba szokásosan egy lasztit, mindig veszünk valami játékot. Hát ez általában úgy vesszük meg, hogy leeresztjük, összepakoljuk, haza tudjuk vinni, nincs vele gond. Fele-fele arány. Azért, hogy a végén valóban hazaér el, vagy nem ér de meglátjuk, ha ezt le tudjuk engedni, akkor hazavisszük ezt a nagyon minőségi babakék premium soft röplaptát. Egyébként nagyon-nagyon jó hangulata van a településnek, iszonyat jó volt kiérni egy kicsit végre a sivatagból. Ugye megnéztük a Grand Canyonnak ezt a lópatkó részét, ez volt az utolsó része a kanyonnak, ami így nekünk útba esett, és nagyon vártuk, hogy jöjjenek a fák, meg valami zöld. Itt is ugyanaz a sivatagos maga a kőzet, meg a földréteg, de nőnek benne fák valahogy, itt teljesen más az egésznek a klímája, meg a hangulata, nincs is annyira meleg, és ez a szélkerék itt mögöttünk, ez határozottan hozza azt a hangulatot, ami miatt szerintem ez a park lesz az egyik kedvencünk itt Amerikában, úgyhogy megyünk tovább Zion felé, Ziontól átmegyünk egy másik nemzeti parkba elvileg, azt még próbáljuk összerakni, hogy merre, és akkor utána Salt Lake City és úgy vissza Las Vegas. Úgyhogy hosszú még az út. Most már 4000 kilométeren túl vagyunk. Igen, 4100 valamennyinél járunk jelenleg, úgyhogy haladunk keményen azért előre.